Megrecsen a zavar. Zsuzsika, mikor a csepegős párás hideg ködben mész a lovadon nyakához előredőlve, érzed az erdő hideg leheletét, de nem fordulsz hátra, nem nézel szét, csak várod, hogy jön a vasorrúbába, kilép egy fa mögül, terpeszben állva, csípőre teszi kezét és rikácsol, kihúz egy maroknyit a virgács nyalábból, megrázza, és a levelek repülnek szanaszét, te csak nézel körbe, és azt mondod, milyen szép. Aztán ballagtok tovább a sűrű ködbe, egyre mélyebben be az erdőbe, a lovak orjukából gőzölög a pára, az este ereszkedik a hegyoldalára, és azt gondolod, jön-e már a vasorrúbába. Megrecsennek a fák a feltámadó szélben, a vizes avarban csendes a lovak lépte, az ágakról lefelé peregnek a kiült vízcseppek. Vajon a boszorkányok sohasem tévednek? Tudják pontosan, hogy ki jön, mi a cél, a titokzatos tájban a csend folyik szét, szellemek repülnek fehéren ágról ágra. Ez csak az őszi lovasok gyarló kívánsága. Abba hagyni. Mikor ültél, és nem kellett az elétett ennivaló, gondolkoztál rajta, mit szeretnél, mi volna jó, mert ahogy egyre gyorsabban múlnak az évek, néha én is azon veszem magam észre, hogy félek. Érted? Mert lehet, hogy te onnan távolból boldognak tartasz, és mint drága nővérem, nekem többet alig kívánhatsz, és nem panaszkodom, van is rá egy kis esélyem, neked anyagi helyzetem nem kell elmeséljem, vagy meséljem. De mit tegyünk a száguldó idővel, az élet patakban kopogó egészséggel, a fájdogáló kopott izületekkel, az elfáradó idegrendszerrel, neszeserekkel. Lehet, hogy abba kéne hagyni, minden nap nem hadakozni, fölöslegesen nem idegeskedni. Reggel nyugodtan kelnék, uszodában mennék, étteremben ennék, csak a tenisszel, a golffal törődnék, meg az utazással, új feleségem babusgatásával. Hétköznap is játszanék az okos jó kutyákkal. New Year. A hideg univerzumban forog a Föld nevű kék bolygó, s időszakonként részeg ordibálás, rakéták, zeneszó, új év van, kiabálják, pedig már a legbutábbak is tudják, hogy máshol kicsit más van, például vége van a nyárnak, persze tudom, ez egy megállapodás. S ha már ott vagy, te se tehetsz ellene mást, iszol, kiabálsz, gratulálsz, a mások képébe beletrombitálsz, és szajkózod, hogy boldog új évet, s ennek csak a hajnal vett véget. Aztán délfelé sajgó fejjel ébredsz, kérdezed magadtól, mire volt jó ez, segítenék, vagy te is kitalálod, miközben boldog új évet kívánok, hogy ez is része a szerepnek, melyet életnek hívsz, és te magad élsz meg, és a kívánság is egy rituálé, melyet a földhöz ragadt ember tesz magáé, hogy ezzel is javítsa sorsát, kedvét. De mielőtt messzire tévednék, térjünk vissza a hétköznapokhoz. Már ne beszéljünk az elmúlt karácsonyról, csak készítsük elő a malacssültet, a finom pezsgők már a jégen hűlnek, adjunk esélyt a parttalan vidámságnak, nem lehet helye a szomorúságnak. Egészség legyen, boldogság, szerencse, rosszabb sose legyen, az is elég lenne. Tengerparton. Tengerparton megy a Mikulás, nincs rajta cipő, ez nem vitás. Mezítláb sétál a fövenyen, a kísérője majdnem meztelen. Csinos bombázó, tanga rajta, ami elől hátul alig takarja. De a fürdőruha színe piros, a fején a sapka fehér bojtos. A Mikulás meg bőgatyában, hatalmas prémes piros kabátban, a tenger kék, a homok sárga. Ez történik Dél-Afrikában. Meleg van, a Mikulás nem fázik, rohanó gondolatai közt kotorászik. Jó lenne talán, ha fürödni menne bele az átlátszó meleg tengerbe.
közben ránéz csinos kísérőjére, aztán bele a vakító napsütésbe. Hol a fenyőfa, hol a szán? Vagy miért is járatom a pofám? Jobb azért itt a melegben, mint északon a finn erdőkben. Csak ne lenne rajtam ez a piros hacuka. Ez a csinos kislány meg készséges volna, gondolja csendesen magában, és sétál tovább, mezítláb, Mikulás ruhában. A lovam. Jó a lovam, szép. Nem érdem szerencse. Megyünk, mint a szél, könyszökik szemembe. Vágtatunk gyorsan, elszörnyed, aki nézi, szorítok térdel, lehet már nem vagyok a régi, jól ülök, képes vagyok az utat végigmérni, de miért lehet, hogy eszembe jutott? Lehet félni. Vajon már megint működik a szervezet üzenete, hogy kopig a testgép, kérdezi, észrevette-e, vagy agyadban múlnak, változnak a sejtek, és rohanó időt, a változást érzed, sejted. Mennyit mentem, vágtattam, magam összetörtem. Ha leestem, még ha fájt is, mindig visszaültem. És persze tudtam, ez veszélyes üzem, vigyázni kell, nem lehetsz esztelen, mégis mennyi mindent kellett végigélni, és mégse jutott eszembe, hogy lehet félni. Vajon, ha a lovaglás maga az élet, száguldanak elmúló remények, könyszökik néha a szemembe, és nem a sebesség a hibás benne, akkor, na mi a helyzet? Van még esélyed arra is, hogy nyerhetsz. Na, ha bátor vagy, ügyes és remélsz, és eszedbe se jut, hogy félsz. Eszte Móna. Jaj, de jó volt tegnap délután látni, hogy nem lesz parkolóhely, nem ám, hogy a sok kocsi miatt csak arra szolgatunk, és majd valahol a fenében talán parkolunk. Úristen, mennyien vannak, motyogtam magamban, hangosan sikítoztam. Éva mosolygott mellettem. Mikor ilyen lelkes vagy, azt szeretem, mondta. Ez az, ami most kiült az arcodra. Ezt kéne látni mindig, ezt szeretem. De majd, ha beérünk be a helyszínre, remélem akkor is örül szerelmem, ha ott leszünk az új versenypályán. Ez több ezer ember, vagy 10 legalább, és a derbire minden, jaj de szép, menjünk, kóstoljuk meg, élvezzük a büfét, a légkondit, a tribün tetejét, a második emeletet, a szabadtéri területet, a jártatót, mely legszebb a világon, könnyököljünk át a korláton, mert már jönnek kifényesített szőrben a vagyont érő lószépségek, esélyes és esélytelenek, gyönyörűek, idegesek. Vajon melyiket játsszuk? És aztán várunk, szól a gong, start, elindultak végre. Szeretlek, édesem, megyünk kéz a kézbe. Ez jó volt, élveztük nagyon, szép idő volt a derbi napon. Pohár vörös bor van benne. Édesem, most mit látsz a szemembe?